32-en vagyunk, mindenki saját maga bemelegített, utána volt egy közös lábmunka, amit tisztelgéssel kezdtünk, mind a vívók általában tisztelgéssel kezdenek, és utána pedig asszóztunk. Én a Győri Angels vívó sportegyesületnek vagyok az edzője. Ez az egyesület most már 5 éve működik itt Győrbe, töretlen sikerrel, úgy a létszámmal, mint az eredményekkel. Elsősorban nem versenysportot kezdtük el csinálni. Ez a létszámnak köszönhetően saját magát kitermelte, hogy idén most már magyar bajnoki bronzérmünk is van. A vívás egy olyan egyéni sport, ami az embert megtanítja küzdeni, és a csapatsportokkal szembe a felelősséget nem keni át a másikra, nem hárítja át, mindenért saját maga felelős. Ez megtanítja az embert a mindennapi életben való helytállásra, tanulóknak egy erőt ad, és a jövőben, akik innen kikerülnek, általában olyan pozíciókat töltenek be, hogy mindig lehet rájuk számítani, emberségesen bánnak a beosztottjaikkal. A Szabadidős Vívó Egyesület tulajdonképpen tradicionálisan a majdnem meghalt vívó életet vitte tovább, és folyamatában viszi a mai napig is. Célunk egyrészt a versenysport, és a szabadidő kifejezi azt, hogy akik nem szeretnének versenyezni, hanem amatőr vagy hobbi szinten szeretnének vívni, vagy megtanulni, ugyanúgy lehetőségük legyen ebbe az egyesületben megtalálni a helyüket. Ebbe a mai rohanó világban, ahol a versenysportok kiélezése a lényeg, én azt hiszem, hogy ez egy fontos pont azoknak, akik a hétvégeket nem tudják versenyzésre áldozni, és ők is ilyen szempontból vívó lehetőséghez jutnak. Nem akarok kiszúrni veled,